Egyszerűen félek a labdáktól. A játék egyszerű. Az emberek felsorakoznak a falnál, velük szembe a labda és a rúgó. Aznap Jojo, Bongi, Sasa, Igor és Pisti kerültek sorra. Én nem játszottam aznap. Figyeltem, ahogy felsorakoznak. Tisza a földre tette a labdát. A falnál mindig mások álltak. De aki rúgott, az mindig ugyanaz volt. Tisza. Egy őrült, egy állat, istentelen, beteg. Beteg. Azon kívül, hogy Föfi, nem tudott semmit mondani. Beteg. Neki fut, belerúg. Jön feléd a labda, és bang! El akartuk ugrani. Láttam, hogy próbáltak elbújni egymás mögé. Nem tudtok. Jojo kapott egy akkorát. Dőlt a vér az orrából. A napközis néni tehetetlen volt. Bongi, a kövér srác, őt hason találta. Foly. Sasát, ahogy arcon találta. -1 fog. Sikítva bőgött. Bőgve ordított. Sikítva ordított. Félelmükben. Eltorzult arccal. Istenem. Nem mozdult senki. Egy kupacban hevertek mindannyian. Köztük a labda. Így ért véget ez a játék. Figyeltem azt a labdát, és mindennek az oka ez a gonosz labda volt. Ez az aljasul gonosz labda. És akkor fogtam a körzőmet, odafutottam, belevágtam. Vége lett. És ezt a leeresztett labdát elraktam. És azóta mindig magamnál hordom. Nem tudtam megszabadulni tőle. Elhoztam ide. Itt van nálam. Ez az. Na, akkor 3-ra. 1, 2, 3. Mie. Nem, mie. Mome. 2006.